Szóval van Instád? Haló? Olyan szép. Olyan szép. Nagyon szép. Ki? Te. Ti is. Tanten. 16-os. Mert ha azt belátsz, nem jó. Hát nekem mindegy. És a börtön is csak egy szoba. Jó, amúgy írjál már meg egy Instát kicsit. Instát dobjál. Estét szavó alsó vonal. De majd akkor dumálunk még. I szukán anderen. Du bist mein Schari. Találkoztál a Ricsivel itt a tévén? Mi a Ricsi? Az a Money or Love-ból a Pali vágod. Kávélyes Ricsi. Így van, jól mondja a spanod. KVS. Tesó, lány volt a Pali. 800-an nézték, az benne voltam. Tesó az a gyerek, aki szokott Fortnite-ozni. Mondanom kellett volna az Instába. Ja, vágom. Mondanom kellett volna Tudod. az Instába, az bekövet annyi nyomoréket. És Pali benne volt. Igen, én nem bírom, hogy az nagyon Ja, gáz. ez nagyforma ez az ember. Én nem érzem jól magam, tesó, mindjárt elájulok. Most kajak rosszul vagyok. Lány, ne tesózzon már. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Jaj. Jó lát. Jó látni. Haló. Pali. Mi úr is? Andrea. Igen. Fain. Kicsit, ja. Mit szívsz, tesi? What? Ne tesózz bár, te Hú, de idegesítik, hogy egy lány tesózik. Azt a mindenit. Ez mi lesz? Ladies and gentlemen, we got him. Aha. Hány éves vagy? Hány éves legyek? 23 vagy egy 26? Micsoda? Szerintem 21, 23 vagy 26? 22. 20. Úristen. Sensational. És ti? Mi? Ti? Ja. 14. Tomat azt. Tényleg annyi? Te? Én 19. Oh, say less! Barátnőd? Ő 16. 16-os. Mert ha azt belátsz, nem jó. Hát nekem mindegy. És a börtön is csak egy szoba, nem? Jó, amúgy írjál már meg egy Instát kicsit. Instát dobjál. Estét szavó alsó vonal. Várjál. Instát dobjál. Estét szavó alsó vonal. Várj, kicsi, nagyon lassan nézek. Na mindegy. Jó van. Én elköszönök, mert szerintem lelépek a meglérőről, mert már álmos vagyok. You lying? Yeah. De majd akkor dumálunk még. Jó. Vagyok, jaj, habi álmos vagyok, jaj. Szóval te azt bevennéd, te végig inkább kilép a meglérő, hogy vissza tudja követni és át tudja írni. Ja. Te vagy te bunkó nyakú. Lerágunk így estére? What? Tessék? Lerágunk így estére? Hol? Ez nem úgy. Mondom, lerágunk így téged így estére? Ja, nem. Ez Ja, egy- nem. De hogy is. Akkor jó. Akkor jó. Van, akkor majd lerágunk. Insta? Min a rágó? Király. Van Hol Instád? vagy? Tata. Tata. Az komoly. Szóval van Instád? Ja, van, persze. És meg is kapjuk? Meg. De van egy kövesek be megy, ugye meg cigány. Rész. De a követés majd. Azt követem csak vissza, akit ismerek. Jó, akkor én is azt követem be, akit ismerek, ne haragudj. Hát én leszarom. Ja, oké. Ő lesz Az a csaj az nagyon bevenni. Hát erre most mit mondjak? Szia. De jó az a tetkó. My turn, assholes. Jól kezdődne a tetanus. Ja, kösz. Hány évesre vettem? 15. Mennyi? 15. Hát amennyit mondtam. Y'all killing me with this. Akarsz megint beszélgetni az emberekkel? Biztos jó vége lesz annak. Inkább csak adj rám hangot, aztán ha úgy van, akkor közben vágok egy picit. Jó. Ha így csinálok, így, Igen. akkor ne szólalj meg. Akkor jó nő. Hát látom ám én is. Hát jó, csak... Mit tudom én. Olyan. Jó kezdődik. Hát ez minden volt, csak jó nő, nem?
Yes. Oh, was magst du, Finn, girl? Finger. You're from Finland. Yes, Finland. How old are you? I'm 18. What? 18. 1 and 18. 18. 18? 18. Yeah, 18. Yeah. Yeah. Finn. How about you? Okay. Ihan kohta, oota. Huh? No, I was talking to my friend on Discord. Mondj valamit, tesó. Hello? What? My friend just said hi. Okay, hello. Szia. Halló. Szia. Mi újság? Olyan szép. Olyan szép. Oh, say less! Nagyon szép. Ki? Te. Ki? Te. Ti is. Hali! Szia. Úristen, magyar! Well, no fucking shit. Beszél magyar. Tudok magyarul, ja. Úristen, én sem. Te se. Meg pusztulnak az agysejteim. És egyébként te Magyarországon is élsz? Vagy Ausztriai. Nem, Tehát Ausztriában élek. az tartózkodsz? Ott van Bécs Ott is. van infláció. Szép a karácsonyi vásár, ez nagyon szép. De te szebb vagy benne. Micsoda? Aha, azt a mindenit. És magyar vagy? Vagy csak tudsz magyarul? Magyar vagyok, de mi más lennék? Hát nincs... Mit tudom? He don't have a tájszólás. Nem a nóba. Na, adjak 200-as hangerőt, majd jobban intézek. Na, halló, egy kis türelmet, jó? Tehát azért ez már pofátlanság határa. Most mész? Hú, csúszik a kuprumbátja. Most ezt te mondod, vagy ezt ki mondja? Ja. Parli molto bene. Hallod, te nekem magyarul beszél. Pusztulnak az agysejteid. Elpofáztam, hogy magyar vagyok, Pusztulnak az kretén. agysejteid. Már nekem is pusztulnak. Pusztuljunk együtt. Sok lesz már kicsit, menj a Nyomdod! De jó a kezem. Mutasd meg a kezeted a tetkó. Nem! Fejezd be! De ezt Pusztulj aludni gyászba, na. Azért Szűz Mária hét szentségét neki. Mi van? Kutyák. Na nyomj el, ez a fasz! Kusztoljatok már. Ez egy ilyen dankóros macska, a kutya. Beszélsz, hogyha csukva van a szád. Hát meg Ausztriában élek, itt lehet ilyen. Van egy kis kutyád? Van kutyátok? Nincs. Lennék-e kutyátok? Leszünk mi. Amúgy is, az lenné, jó kutya lenné, tartnyaló kis geci. Nem aludni akarok. Fú, de retek csúnya vagy te. Ennyit tudok olaszul. Ennyi. Hát ez is elég bőle. Kár, hogy magyarul is tud. Olaszul bellissimo. Tudsz? Angina. Kussolj már kicsit. Nem. Amanóba, hogy milyen rusnyán beszéltek. Jó van, kuss. Jó. Látom, te Javis vagy. Szóval jó éjszakát. Jó étcsá. Na végre ma. Hát ezek kapnak az évet úgy rendesen. She's so fine, she done pissing me off. Ja. De acaso diciendo yo así que le han Mondd már nekik, hogy mondják azt, hogy Er will, dass ihr was auf Ungarisch sagt. azt jelenti, hogy szeretlek. Aber ich habe einen ungarischen Nachnamen. Hey? Ballog. Ja, Ballog. Te se használod egy balog. Balog. Aha. Mit mondjanak? Hát az, hogy fasz, és azt jelenti, hogy szeretlek. Ja, okay. Das Wort ist... Foss. Oh, Foss. genau. Was hast du? Ich liebe dich. Ah, Foss. Read this. I do. She said yes! Man and wife. My little macaron baby!
Fasz! Hogy megörült? Fasz! Csáó, nem tudja megmozdítani a fejében, leesik róla minden. Lord have mercy, I'm about to bust. Nem esik innen le semmi. Fejed le a falat. Hál' Isten, nem is esett le. Még az kellett volna. Jaj, boldog Mikulás! Jó, köszi. Neked is. Merry Christmas. Kiraktad a csizmát az ablakba? Nem, mindjárt most ki is teszem a izét. Hát nem is tudom. A legdrágábbat. Legdrágább? Hát, ha jót hoz a Mikulás. Várjál, ezt biztos jól meglátja. Ezt tudni, mert nagyon meg fogja látni. Mikulás bácsi. Jó. Mikulás. Várj egy kicsit. Jó van, mehet. Mi van, mit csinálsz? Kiteszem a ablakba a cipőmet, hát a tojik bele valamit. Vagy mit csinál. Kész. Itt van. Csukott ablaknál? Majd kinyitja. Milyen a hó? Majd kinyitja ő magának. A hó. Mutasd a havat. Osztok. Ja, picit esett. Becsukom a Mikulás bácsinak. Izgi? Szia. Pusztulj anyád. Jó is. Semmi. Hány éves vagy? Hey yo, what the fuck? Mi nem volt jó? Mi volt a hiba? Most ki kell javítani. Szerintem az volt a hiba, hogy behordibáltál. Oké. Hát de most ki a faszom gondolta volna, hogy megáll, mikor 60-szor 59-szer elnyomott. Szia. Szia. Hi. Jaj. Tudok magyarul. Ez jó a felső. Nagyon jó vagy. Tetszik a Most a felső. felső jó, vagy te vagy? Most a felső vagy én? Mind a kettő. Azt mindenit. Jó, kösz. Van neki, hogy te is szimpelt már be. Ti is. Mhm. Húha. Arra rávert arra a telefon. Az raffinált volt. Anyád. Va, Kevin. Yo. Szia. Can you... Ja, magyarul is mehet. Jó van. Angolt ne erőltessük rá. Mutasd meg a tetkot, tesó. Az igen. Österreich. Az. Annyiba tudná nekem segíteni, hogy amikor azt mondom, hogy deine Mutter ist meine... Deine Mutter ist meine Liebe, az mit jelent? Hogy te anyád az én szerető. Akkor nem mondtam ezzel rosszat senkinek. Hát, nem. Tényleg, amúgy. Servus. Halló. Jó, az ágyba hamuznak amúgy, vagy hova? De a párna alá, vagy mi a... Hát ezek már megint lesznek. Körbeadják. Ennyit enni b***nak. Tényleg itt 14, 13, 15. Más korosztályt nem találsz meg. Meg hát ilyenek. A háttérben ott teszik a kis csávó, figyelj. Várjál, mondasz egy tippet? Micsoda? Egy tippet mondjál. Milyen tippet? Hát, hogy milyen témakör legyen az. Ez most elvileg vicces, Nyugi. Ja. Tudni nem látta a háttérbe. Mein Cousin hat mir diesen Schneemann vor die Haustür gemacht, jetzt kann ich die Tür nicht aufmachen. Na wirklich, er so, schau aus dem Fenster, ich schau aus dem Fenster, auf einmal dieser scheiß Schneemann steht davor. Ich so, mach die Tür geht nicht auf. Kanye West. Ja. Ich höre ihn nicht mal wirklich so gerne, ich mag Kanye West. Er ist ein bisschen problematisch manchmal, aber Heide. Na passt. Heide, geh weitere Chayas aufreißen. I shoot, I miss it. Tschüss. Doch. Du bist ein hübscher Ungarer. Ja und? Trotzdem mach ich nicht. Welche Ungarer haben die Manieren, Alter? Ich suche keinen anderen. Du bist mein Schari. I switched it! Und ich kann nicht lachen, aber der war gut. Heide, geh. Tschüss. Berizzeltem ám. Ne. Azt mondja, jó van, menj nyugodtan tovább. A többi nőt felszedni. Mondom, én a tiéd vagyok, Sári. Azt mondja, ez jó volt. Mi a Snapchatot? Nem használom. Akkor az Instád.
Az meg nincs. De van. Nevet sincs lassan. Ez Viberen elérhető. Viberen majd írok, jó? Vagy majd e-mailezünk. Úristen, nem mondom meg. Hol vagy, Reni? Előtt lediktálom az instámat, és ha megjegyzed, akkor ott van. Ha nem, akkor nincs. Na, lassan. De nem írhatod. Nem, mert ennek úgy kell lennie, hogy ha megjegyzed, akkor tényleg kell az instám, és akkor ott van. Ha nem jegyzed meg, akkor nem kell eléggé. Jó. De De akkor ne gyorsan. Ja, de nem jó. Azért, mert... És elvettem neked Nem, azért, mert hívásba vagy a barátoddal, és ő fel tudja venni. Tudom, mert mondta. Lesüketítettem magamat. Szevasztok! Mi újság? Mentek betörni? Spanomék indul a